10 percünk van, utána jön a vonat elvileg. Mikor jön a vonat? 10-17. Akkor indul. Aha, jó. Két dolog miatt jöttünk Ádikával Innsbruckba síelni. Egyrészt azért, mert legutóbb, amikor itt voltunk olyan 7-8 évvel ezelőtt, észrevettük, hogy minden helyi busszal jár fel a sípályákra. Innsbruck környékén 7 nagyon jó minőségű sípálya van, plusz a helyiek saját freeride mekkája a Hafelekár-hegy alatt. Megirigyeltük ezt tőlük, és elgondolkoztunk azon, hogy milyen lehet BKV-zva és vonatozva síelni jönni. Úgyhogy most idén nagyon környezettudatosan, és ez a második ok, amiért jöttünk, vonattal fogunk idejönni Innsbruckba, és itt pedig busszal fogunk közlekedni a sípályák között. Gyorsan fel is pattantunk Ádi a keletibe, én a kelenföldi végállomáson a vonatra, ami 7 óra, 7 és 4 óra alatt ide is ért Innsbruckba. Így kell selfie-t csinálni? Igen, de kamera. Közelebb kell, vagy messze? Jó ez a vonattal síelés, meg tömegközlekedve síelés. Így együtt felnőttek, de ezt mondjuk gyerekekkel én már nem biztos, hogy bevállalnám. Hát igen, megvannak a kompromisszumjai, ugye, mert egyrészt cipekedni kell, tehát hogyha túl sok cuccot hozol, akkor nagyon kényelmetlen. Eleve a sílét, snowboard szállítása a vonaton egy kihívás. Itt igen, azért nem volt vészes ezen az. Nem volt vészes, egy-két fontos információ, hogy nem kellett hozzá külön jegyet venni, akkor ha el tudjuk tenni, és nem zavarja az utasokat. Ez azért kihívás ott, amikor tele volt a vonat, de megoldottuk. Ja, volt egy utas, akit majdnem zavar, de aztán meggondolta magát. Környezettudatosnak környezettudatosabb, gazdaságosnak két fő felett már nem feltétlenül gazdaságosabb. Igen, azt számoltuk, hogy 2 főnő van pariban. A kényelem az szubjektív, mert a vonatban a másodosztálya nem volt sokkal kényelmesebb ülni, mint egy autóban. Aki nem szeret vezetni, vagy mondjuk nincs autója, annak mondjuk nyilván annak jó. Viszont Innsbruck az egy olyan város, ahonnan tömegközlekedéssel minden elérhető, és hogyha már ide így jössz, hogy itt majd tömegközlekedsz, akkor azt marha stílusos összekötni, úgyhogy akkor már Budapestről tömegközlekedve jössz, és Budapestről nagyon jól ide lehet jutni egy vonattal. Nem csak Budapestről, mondjuk Magyarországon máshonnan is, de mi budapestiek vagyunk, jó, és ráadásul közel lakom az állomáshoz, tehát így tök jó volt. Mondjuk volt nekem is saját személyes luxus problémám, hogy csak egy lécet hoztam 2 helyett, mert nehéz lett volna cipekedni. Nehéz lehetett síelni. De igazából ebből is azt jól mutatja, hogy a legkényelmesebb, hogyha ezt akarod választani, az az, hogyha minél kevesebb cuccot hozol, tehát mondjuk helyszínen bérelsz, mert itt aztán lehet bármit bérelni, de úgy nyilván úgy drágább az egész utazás, akinek megteheti, az tegye, illetve még egy olyan csoportnak is tökéletes lehet, aki bulikázni akar, mert ugye itt a belvárosban lehet lakni, van nagyon sok hotel. Hát és akkor várost is lehet nézni. Várost is lehet nézni, tehát sokkal több kulturális lehetőség van, meg sokkal több egyéb lehetőség is. Például akkor is, hogyha mondjuk rossz az idő, vagy nem elég jók a pályák, akkor van csomó BC terv. Igen. És még visszatérve arra, hogy miért nem pályaszállás, hanem itt, mert hogy itt nem, a pályaszálláson ahhoz az egy sípályához vagy kötve jobban, itt meg nem vagy egyikhez se kötve, hanem minden odamész, ahol éppen. Igen, minden nap más sípályára lehet menni, mert lehet venni olyan síbeletet, ami mindegyik pályára jó. De megmondtuk. Az első célunk az a helyiek normafája, a Nord 2 volt. Annyiban hasonlít az normafára, hogy a Alpok fővárosának hívott Innsbrucknak a helyi hegye, csak egy kicsit ugye szteroidon van ez a normafa, mert a Hafelekár 2256 méter magas, viszont úgy, ahogy normafára a budapestiek, itt az innsbruckiak járnak, akár hétvégente, akár munka után síelgetni. Itt állható, szerintem az Alpok, azt hiszem, úgy emlékszem, az Alpok legmeredekebb lejtője, 70%-os. Azt láttuk meg, ahogy kiszálltunk a liftből, jó, meg is ijedtünk, már csak azért is, mert így is lekéstük az utolsó liftet, úgyhogy nem kellett összetörnünk magunkat a 70%-os lejtőn. Cserébe sajnos azt vettük észre, hogy itt sem jó a hó, a pályán nagyon jó lenne, ha lenne rajta hó. A legutóbb, amikor itt jártunk, akkor is az volt, hogy éppen, hogy csak el tudtuk érni a nyitvatartás időt, sajnos most is ez történt, mert hát 2:30-ra ért be a vonat, és mire felértünk, mindössze 2 tudtunk csúszni, de majd legközelebb sokkal jobban kipróbáljuk ezt a helyet. Érdemes csak azért is ide eljönni, hogy a helyi hegyen síeljünk. Nem csak sportolók meg freeriderek jönnek fel ide a csúcsra, hanem sima turisták is, ugyanis a 2256 méteres csúcson 360 fokos panoráma nyílik, egyik oldalon az Alpok fővárosának hívott Innsbruckra, a másik oldalon pedig a Karwendel Naturparkra, ami Ausztria legnagyobb ilyen naturparkja.
Maga a felvonó, a Hungerburgbahn, az a belváros kellős közepéből indul, és elég szürreális élmény volt síbakancsal a hátamon, mert azért sétálni nem akartam síbakancsba, szóval síbakancsal a hátamon, síréccel a kezemben a belvárosba végig caplatni, hogy felüljünk a sífelvonóba, de azért meg tudnánk szokni, nagyon kéne. Nem azért jöttünk Kütájba, hogy kinézzek a tehén fenekéből, de ha már itt voltunk, gondoltuk, megjátsszuk azt is. Aztán nyilván az is kiderült, hogy az elsősorban gyerekeknek van, és elsősorban nyáron jó használni. Ma eljöttünk Kütájba, ami kb. 35 km-re fekszik Innsbrucktól, és egy olyan 40-50 perces buszos utazással értünk el ide. A busz közvetlenül a főpályaudvar mellől indult, és nem került nekünk semmibe, mert hogyha valaki hotelben száll meg, és legalább 2 éjszakát eltölt, akkor kap egy Innsbruck Welcome Cardot, aminek keretében a közösségi közlekedés teljesen ingyenes. Csak a hotel? Nem azt mondta, hogy apartman meg minden? De igen, meg lehet nézni a Welcome Card weboldalán, hogy kik a partner szállások, és nem csak hotelek vannak valószínűleg, de mindenféleképpen nem az összes szálláson elérhető ez a kártya, vagy ez a szolgáltatás, meg kell nézni előre, hogy van ilyen partner. Szóval aki utazást tervez ide, mindenképpen nézze meg, hogy mi mindenre jó ez a Welcome Card, mert a közösségi közlekedésen kívül nagyon sok másról is ingyenesen, vagy kedvezményen használható. Egyébként a síbérlet árából is jár valamiféle kedvezmény, például az éjszakai sízés ingyen van, kulturális programok, uszodák, nem tudom, nagyon-nagyon sok minden, érdemes megnézni. Azért is érdemes ide ellátogatni, főleg olyan szezonban, amikor nincs túl sok természetes hó, mert ez Ausztria legmagasabban fekvő völgyállomásával rendelkező síterepe. A völgyállomás 2020 méteren található, és éppen ezért azt gondoltuk, hogy itt sokkal jobb lesz a hóviszony, és ez be is vált, 2000 méteren a völgyben is van nagyon-nagyon sok hó, sajnos nem friss és nem porhó, de van elég, a pályákon meg pláne, mert itt lehet műhavat gyártani, úgyhogy gyártottak is bőven. András szerint azért esett el az előbb, mert rossz volt a kötése. Ugye ez bizonyítsa, most itt ilyen szerelést mímel, de hát nyilvánvaló, hogy csak béna volt. Teljes síterep a faltár felett található, jól belátható az egész, na nem teljesen jól, tehát nem ez a hely, ahol teljesen el fogod engedni egyedül a gyerekeidet, de viszonylag jól belátható. Nagyon nagy területen terül el, főleg piros és fekete pályák vannak, de volt egy olyan szakkommentátorunk korábban, aki azt mondta, hogy kicsit túl vannak itt értékelve a piros pályák. Én azt tapasztaltam, hogy igen, a legtöbb piros pálya nagyon-nagyon nagy részben lankás, de mindegyben van egy-egy kisebb, meredekebb lejtő, úgyhogy mindenki a saját tudása szerint lője be, de el lehet mondani azért azt, hogy itt a piros pályák nem annyira nehezek. És nagyon fontos, hogy aki a freeride-ba bele akar kóstolni, így bátran megtehetni, persze a megfelelő felkészültség mellett, mert a sípályák mellett ki lehet csúszkálni és húzni az ívet a szűzhóban, ha éppen az van, vagy ahogy mi, az összefagyott szűzhóban. Ez legál? Hát a biztosítás nem érvényes rá, azt azért fontos elmondani, tehát hogy elhagy a pályát, én úgy tudom, akkor a sí biztosításod már nem érvényes. De itt nem jön a karabineri, mint Olaszországban. Itt nincs karabinieri, Olaszországban tudok olyanról, hogy van pályarendőrség, és meg is büntetnek, hogyha lemész a pályáról. Itt ilyenről nem tudok, majd ide kommentelnek a nálam sokkal hozzább értők, hogy van-e esetleg Ausztriában ilyen, viszont azt tudni kell, hogy a rendes síbiztosítás erre nem vonatkozik. Az egy jó kérdés, hogyha valakinek van osztrák Alpenverein tagsága, akkor valószínűleg viszont igen, mert itt nagyon-nagyon sokan sítúráznak, és arra is lehet kötni valamiféle biztosítást, hogyha lemész a pályáról, és sítúrázni akarsz, vagy sí alpin utakat bejárni. It's nice to see you. So tell us again, are you really from Tonga? Yeah, I'm from Tonga. And you're skiing for Tonga? Yeah, my name is Cassetti and I'm a Tongan skier. But there's not so much of a snow in Tonga as I know. It's only water. But we have big mountains. So actually they're you all can underwater. go do water skiing in Tonga. Yeah. But you aimed high
And you actually are aiming to be an Olympic contestant, That's right? the goal, yeah. That's the goal. Next week I'm competing in Saalbach at the World Championships. Oh, great, man! I'm gonna show you in Eurosport. So, what do you have to do to be able to go to the Olympics? So the qualification is 120 FIS points, which is quite, every year they make it a bit harder. So it's a challenge for me. But you think you have a chance? I have a chance, but I got to work hard. So that's why I'm here in Kutai training. You have family back in Tonga cheering for you? Yeah, lots of family in Tonga, but also all around the world. Tongans are everywhere. Man, we are cheering for you. Thank you very much. Nice to meet you. Találtunk egy jégből készült, hogy hívják? Iglú falunak hívják. Egy szemmel olyan 10-15 kicsi iglút számoltunk meg, jó, ki is akartuk próbálni, mert ez nem csak egy hotel, hanem egy bár is. Nagyon jó pofa képeket láttunk a neten, úgyhogy mi is be akartunk menni, de sajnos napközben nem volt nyitva. Ha valaki ki akarja próbálni, akkor kicsit mélyebben a zsebébe kell nyúlni, már ha ott akar aludni. Azt láttuk, hogy a 400-450 euró egy kétágyas szoba a jéghotelben, és a bár pedig este 8-kor nyit. Tehát aki busszal közlekedik vissza Innsbruckba, mint mi, az valószínűleg nem fogja tudni kipróbálni, hanem csak a helyi lakosok, vagy akik itt foglaltak szállást. Illetve még egy érdekes dolgot el kell mondani Kütájról, azok számára, akik nem síelnek, vagy kevesebbet akarnak síelni, hogy itt található Tirol legmagasabban fekvő szánkópályája. Nagyon jó pofa, mert egy teljesen különálló szánkópálya van zárt, tehát pont olyan, mint egy profi szánkópálya. 1,3 kilométert kell felsétálni, hogy szánkóval le tudjál aztán jönni, nincs felvonó, tehát egy kis téli túrázást is tenni kell. 8 euróba kerül a szánkó bérlése, de ez amolyan becsületkasszás rendszerben működik. Az egyik hűtőbe kell befizetni a 8 eurót, utána oda kell sétálni a szánkópályához, és a kihelyezett szánkó közül választani egyet, majd ha befejezted a szánkózást, akkor ott lehet hagyni, ott kell hagyni. Ma Pacerkofferre jöttünk síelni, ami Innsbrucknak a házi hegye, saját kis hegye, így reklámozzák magukat. Mondjuk én azt hittem, hogy a Nord 2 is az, de mondjuk nem zárjuk egymást, szóval van 2 házi síterepe is Innsbrucknak. A J-jelű busszal tudtunk idejönni, kb. 20 perc volt, a belvárosból a főpályaudvar mellől főpályaudvar mellett szálltunk fel. Ez nem egy kifejezett síbusz, hanem ez egy rendes helyi járat, ez egy BKV járat, és a Welcome Card erre is érvényes, ingyenesen tudtunk eljönni ehhez a síterephez. A síterep arról híres, hogy 1964-ben és 76-ban is, amikor itt rendezték Innsbruckban az olimpiát, itt voltak a síversenyek, illetve nagyon sok világbajnokságot és világkupát is rendeztek már. Ezért olvastuk egy helyen, azaz, hogy egy vendégíró írta hozzánk, hogy The Star, azaz a csillagnak is hívják ezt a sípályát. Viszont mi megkérdeztük a helyi titánokat, és még életükben nem hallották, hogy így hívták volna a sípályát. A 20 év alattiak. A 20 év alattiakkal nem tudtuk megerősíteni ezt a hírt. Aki akarja, hívja csillagnak. Azért is nagyon jó hely ez a Pacerkoffer, mert egyébként úgy láttuk, hogy a világ összes síiskolája itt van. Annyi gyerek volt, nem is tudom mennyi, mint az állat, ezt akartam mondani. Magyar buszt is láttunk, tehát nagyon-nagyon sok oktatás van, tehát ez inkább valószínűleg az oktatásra, mint Kütáj. Inkább ide jönnek oktatni a gyerekeket. És egyébként sítúra és téli túra központ is. A hegyekben nagyon fontos, hogy figyeljük a jelzéseket, a táblákat. Itt is ki volt írva, hogy milyen messze van a csúcs, hány méter szintet kell mászni. A lavina információk nagyon fontosak, de ami a legfontosabb, nyitva van a hütte a csúcson. Téli túrázni, gyalogtúrázni, aki nem síel, nem tud bármelyik síterepen egyébként. Mindenhol van egy-egy, de azért nem jellemző, hogy túl sok túraútvonalat kijelölnének a helyiek. Itt a térképen is jelölik, hogy melyik az a túraútvonal, amit gyalogosan, tehát bakancsos túrázva fel lehet használni, melyik az, amit hótalppal, és melyik az, amit sítúrázva lehet használni. Mi is kipróbáltunk egy szuper jó kis sítúrát, de mi nagyon lusták voltunk, úgyhogy feljöttünk a lifttel egészen a felső állomásig, és onnan egy könnyű, kékkel jelzett sítúra útvonalon mentünk fel a Pacerkoffer csúcsára, azt hiszem 2256 méter.
És ott meg is találtuk a legjobb helyet a sípályán, ugyanis a csúcson van egy kis hütte, és onnan gyönyörű kilátás nyúlik a környező 3000 méteres... Nyílik, nem nyúlik. Nyúlikat mondtam? Szóval gyönyörű kilátás nyílik a környező 3000 méteres hegyekre, még Stubáig lecserig is el lehet látni. Maguk a pályák egyébként pirosak, feketék, kékek vegyesen, tehát nem lehet azt mondani, hogy egyikből több lenne, mint a másik. Elég szélesek, lehet húzni az íveket. Amit én észrevettem, és fontos lehet, hogy ez inkább északi fekvésű ez a síterep. Ez azt jelentette számunkra, hogy reggel árnyékban volt a pálya, hideg volt, nem engedett fel a pálya se, tehát jobban megmarad a hó, viszont hamarabb jegesedik, és most már délután 2-3 fele elég jegesek voltak a meredek fekete pályák. Hát meg azt mondaná, hogy tök jó hosszú volt az a pálya, a legtetejétől az aljáig, az ilyen kis kalandos. Mondjuk Kütályjal szemben, ami még előnye, hogyha valakinek ez fontos, hogy itt kb. 800 méteren van a völgyállomás, és kb. 2000 méter körül, 2000 méter alatt kicsivel a felső állomás, tehát majdnem 1200 méter szintet lehet síelni, és ez hosszban, távolságban is egy nagyon-nagyon hosszú sípálya, hogyha egyben lenyomjuk. Mi iszonyan élveztük végig tolni ezt az egészet. Nem meg olyan vadregényes, olyan kalandos, hogy van ilyen keskeny, meg fás, meg széles. Igen, nem tehát fás. a sípálya rendszer nagy része itt a fahatár alatt van, tehát fák, erdő között megyünk, nagyon vadregényes volt, a legtetejéről kilátás Innsbruckra, utána be a fák közé, és végig húztuk az évet egészen a völgyállomásig. Magában mi élveztük, tehát így fiataloknak, felnőtteknek ez egy nagyon jó lehetőség, igen. Meg azoknak, akik kifejezetten preferálják a környezettudatos utazást és nyaralást. Egy dolog van még, hogy biztos jó helyen várjuk a vonatot? Hát ez lehet, hogy nem is egy vonatállomás, nem? Ez nem az. Megálló? Vagy egy az se? Csak azért ültette ide, mert itt csönd van. Az igaz. Szó, tényleg zseniális az Innsbruck környéki tömegközlekedés, és az, hogy el tudunk menni busszal akármelyik síterepre, ami a környéken van. De nagyon kell figyelni, mert vannak számok, buszvonal számok, például Kütályba, Innsbruckból a 4166-os járattal kellett jönni, ami tök jó volt idefele, viszont hazafele az volt a furcsaság, hogy egymás után jött két 4166-os busz. Mi meg azt néztük, hogy 4166, de nem csak azt kell nézni, hanem azt is kell nézni, hogy mi van mellé írva, mert a 4166-ból például van olyan, ami csak idejött a 10 kilométerre lévő kis falucskába, ahol most egy órát kell várnunk. És hideg van, de van ötletünk, hogy hogyan lehet kibírni. Van bót, meg kávézó. Van bót, de ne arról beszéljünk, csináljunk alternatív dolgokat, gondoltam. Ez a Rocky Balboa